Szia, Piroska! Hello, Farkas! Hová mész, a nagymamához? Hát ja. És mi van a kosárkádban? Sminkkészlet, szájfény, parfüm, óvszer. Óvszer? Hogy megváltozott ez a mese? Úgy érzed, van, ami jobb volt régen? Miért ne élhetnéd át újra? Október 23-án a Jate Klubban leporoljuk kedvenc fekete korongjainkat, kifényezzük a csukákat, kipókhálozzuk és a legenda újjászületik. Retro Revolution Party! Az igazi retro party. Vodka spritz akcióval, ajándékpezsgőkkel és egy halom nyereménnyel a tombolán. Retro Revolution Party. Jó zenék jó helyen veled és a 77-es kiadású DJ Bende Gáborral. Retro Revolution Party egy nagyon szabad éjszakán, október 23-án csütörtökön a Jate Klubban. Farkas. Aztán neked miért is ez a neved?